Én Terror 68 vagyok, és ez az első videó, jó? És épp most küzdök egy bolfikkel. Egy epic fightot akarok demonstrálni nektek. Csak jönne valaki, akivel demonstrálhatnám. Hát nem jön senki, induljunk el más szigetre. Vagy nem tudom. De ez nem a szikrás kardom? Ó, nem. Nem, azt tényleg azzal leestem. Az előbb. Shiftelek ahhoz, hogy jöjjön valaki. Amint látjátok, én fel vagyok eléggé szerelkezve. 2 OP van nálam, egy erőpot és egy él 3-as kard. Csak ne lökjen le az a lov bolfék. Miért tettem be az OP-t? Sprintelek! Na, ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, lájkoljátok, ha nem, akkor diszlájkoljátok. Sziasztok!